Így paradox módon a globális fölmelegedés az nem, hogy könnyíti a fagyást, hanem éppen, hogy elősegíti. Azt tudjuk elsőre, hogy működik. Lényegesen közelebb megyünk a fák átlagához, mint a többiek lennének. Mi hő áthelyezéssel dolgozunk, és nem mi magunk fejlesztjük a hőt. Szerintem az legyen gyanús, amikor valaki varázslatos számokat bemond, és egy hajszárítóval előadja, hogy 10 hektárt a kanapénál hajat szárítva meg lehet védeni. Tartsanak ma velünk Kecskemétre, ahol az egyik leghatásosabb gép feltalálója bemutatja nekünk a gyártási folyamatokat, Faragó Endre és a Fergo. Mi a relevanciája 2025-ben a fagyvédelemnek? A gyümölcstermesztéssel nem foglalkozók laikusságával tudom ezt a kérdést megközelíteni, hiszen én is ide tartozom, én nem gazdálkodom, de az elmúlt években jócskán érzékelhető, hogy ahogy elmaradoznak a hóemberépítések is, téli kabát nélkül járunk egy farsangi bárra, farsangi rendezvényre, tavasszal sokkal hamarabb kerülnek elő a biciklik, melegebb az időjárás, évről évre dőlnek meg a melegrekordok, több szabadtéri programot tudunk tervezni, és a vendéglátósok is hamarabb teszik ki a teraszportékáikat, mint a korábbi évtizedekben. Úgyhogy az emberek hamarabb kezdenek élni, hamarabb kezdenek tavasszal virágozni, ciripelni, duruzsolni. Mire a nappalinkat földíszítjük a tavaszi díszekkel, addigra már a légkondi bekapcsolása is teljes mértékben indokolt, és a növények is ugyanígy reagálják ezt a felmelegedést, hamarabb bontják a virágokat, hamarabb hozzák a szirmaikat, ugye hát abból lesz a termés. És egy 2-3 héttel hamarabb van a természet, a talajmenti fagyok és az éjszakai fagyok viszont nem tűnnek el, ők akkor érkeznek, amikor a növények már kibontották a virágaikat, legalábbis az elmúlt évtizedeknek a tendenciája ezt mutatja. Így paradox módon a globális fölmelegedés az nem, hogy könnyíti a fagyást, hanem éppen, hogy elősegíti, ezáltal hogy a növények hamarabb kelnek életre. A Fergo 2021-ben mutatkozott be a fagyvédelem területén, azóta milyen hatékonysági rátáról tudtok beszámolni? Hát örömmel mondhatom, hogy betöltöttük a 120 legyártott gépet, bár ebbe ez a 8 is benne van, amit a hátuk mögött lehet látni, és a piac először idegenkedve fogadta, aztán a gazdálkodók védekezései nyomán nyilván már a szomszédok, illetve a gazdálkodók a második gépeikre is beruháznak. Azok a gazdálkodók, akik védekeznek, azok visszaszoktak minket hívni, és ott filmet készítünk, és hát boldogan árusítják a termékeiket a Facebook oldalaikon. Ha fagyvédőgépről beszélünk, akkor mindenkit az érdekel, hogy működik-e a gép, mi erre a garancia? Azt tudjuk elsőre, hogy működik. Nagyon szeretem, hogy Endre az ilyen kérdésekre bonyolult választ ad. Amikor valaki nagyon egyszerű választ ad, az legyen gyanús. Tudomásom szerint van olyan tapasztalatunk, hogy -5-öt nagyon magas százalékkal, tehát hogy 80%-kal megvédtek, és van olyan tapasztalatunk, hogy alig mínusz, tehát hogy nullában olyan fagy volt, hogy nem lehetett megvédeni, és 50%-os kár volt benne. Ez a nem populáris válasz erre. Szerintem az legyen gyanús, amikor valaki varázslatos számokat bemond, és egy hajszárítóval előadja, hogy 10 hektárt a kanapénál hajat szárítva meg lehet védeni. Egy 70-100 lóerős eszközzel mászkálunk, és ha leterheljük, akkor az azt jelenti, hogy azt a teljesítményt azt mi levegő mozgatásra fordítjuk. Ez a gép mivel hatékonyabb a most piacon lévő gépeknél? Az egyszerű válasz az, hogy mi mászkálunk a területen. Tehát nem az van, hogy statikusan egy pontból megpróbálunk egy nagyon nagy levegőt venni és elfújni a hideget, hanem lényegesen közelebb megyünk a fák átlagához, mint a többiek lennének. Tehát nem az van, hogy egynek letépjük a fejét, a többi megnézi, hogy letéptük a fejét. A tavaszi fagyok idején nem biztos, hogy hőhiánnyal küzdünk, csak nem ott van a hő, ami az ültetvény természónájában jelentene. Az ültetvény fölött, az inverziós rétegben megszámolhatatlan kilozsúnyi hő van. Csak lent a hidegpárnán ez a meleg régréteg megül, és alul elvégzi a fagyasztó hatását. És ez a gép arról szól, hogy egy zsilipet nyitunk, egy vákuumviharos zsilipet nyitunk ennek a meleg levegőnek, ami az ültetvény fölött helyezkedik el, kilőjük alóla a sűrű légtömeget, tehát a hideg sűrű légtömeget kilőjük alóla egy vákuumviharral, és a teljes inverzió légtömege belesüllyed az ültetvénybe. Mi kilőjük a hideg paplant az ültetvénybe, és beömlik a felső inverzió. Ez a hatás, ez nyilván sokkal több annál, mint amennyi energiát beviszünk, ugyanis mi hő áthelyezéssel dolgozunk, és nem mi magunk fejlesztjük a hőt. Nem közvetlenül a gép teljesítménye az, ami vizsgázik egy fagyvédelemkor, hanem az a hatás, hogy a hőt át tudjuk csoportosítani a jelenlévő hőt, ami az ültetvény fölött kiaknázatlanul hever. Ez egy nagyon primitív szerkezetnek tűnik, és a fagyvédelem is elsőre nagyon egyszerűnek tűnik.
Kecskeméten vagyunk, úgyhogy a kajszi termesztést tudnám idehozni. A 2025-ös esztendőre vonatkozólag a kajszi ültetvényeknek a 60%-a teljes, tehát 100%-os fagykárt jelentett, további 20% olyan helyzetben van, hogy a potenciális várható termésüknek a 80%-a elfagyott. Milyen műszaki paraméterekkel rendelkezik a gép? A gép teljesítményigénye az 60-70 kW, lóerőben ez 70 és 90 lóerő közötti gép tudja kielégíteni. A TLT fordulatszám igénye az 450-540 fordulat per percig működik, és mi erre egy 1040 mm-es lapátot tettünk rá, ami 90 000 köbméter légszállítást tud előállítani. Ez a 90 000 köbméter légszállítás, ezt csökkentett sűrűséggel kell elképzelni, mert a sebességbe hozott levegő sűrűsége csökkent. Ezt lőjük be gyakorlatilag az ültetvény hidegpaplanába, amiben alul a termések tudnak károsodni, és cserébe a teljes inverzió hőtömege belesüllyed úgymond ingyen az ültetvény termőzónájába. Fejlesztőmérnökként te miben látod a kihívást ennek a gépnek a kapcsán? Gyárthatóság, tömegtermelhetőség, beszerzés, tehát egy viszonylag kényelmes indító pozíciónk volt, és onnan amikor elkezdtük csinálni a sorozatot, a sorozatnak a tapasztalatainak a visszavezetése volt már a feladat. Milyen fajta használati segédletet tudtok nyújtani a gazdáknak? Ez a gép nem bonyolultabb, mint egy műtárgyaszóró vagy egy permetezőgép, úgyhogy tulajdonképpen minden gazdálkodó akkora traktoros tudással már rendelkezik, hogy ennek a működtetése nem hoz új kihívást. Hány ember dolgozik egy gépen, mire piacra kerül? Ezt még nem számoltam, a Busa létszámállománya szerintem 40 és 60 fő között van, mindenkinek van köze ehhez a géphez. Összességében tehát az elmondható, hogy a globális fölmelegedés egy agrárágazati sakkfeadványt adott fel a gazdálkodóknak, és ennek a sakkfeadványnak sok jó megoldása van, számos jó fagyvédelmi technológia most már létezik, egyre inkább kezd ez a kérdés a közbeszédbe kerülni, és mi is folyamatosan a Fergót fejlesztjük, minden évben új gépek kerülnek a piacra, legalábbis erre törekszünk, és én büszke vagyok arra, hogy ennek részese lehetek.